Tisztelt megjelentek! Köszöntöm Önöket abból az alkalomból, hogy jelenlétükkel megtisztelik Tiszacsegyeváros önkormányzatának március 15-e tiszteletére rendezett ünnepségét. Kérem, a rendezvény idejére mobiltelefonjaikat szíveskedjenek lehalkítani. Külön köszöntöm Szeli Zoltán, Tiszacsegyeváros polgármesterét. Kótiné dr. Rosonci Zsuzsannát, a város jegyzőasszonyát. Tiszacsegyeváros képviselőtestületének tagjait. A megjelent intézményvezetőket, megtiszteletű Dénes Ágota lelkészasszony, és Farkas Jánosné városunk díszpolgárát. Felkérem polgármester urat, tartsa meg ünnepi beszédét. Én is nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Tisztelt ünneplő közönség! Március 15-én nem csupán a tavasz érkezését ünnepeljük, hanem a magyar szabadság és függetlenség szellemiségét is. Ezen a napon emlékezünk meg az 1848-49-es forradalom és szabadságharc hőseiről, akik bátorságukkal és elkötelezettségükkel írták be nevüket a magyar, sőt, megkockáztatom, az egyetemes történelem könyvekben. A forradalom lángja, amely akkor gyújt ki, ma is bennünket kell, hogy vezéreljen. A szabadságot nem osztogatták, nem adták ingyen. Azt az alkotni képes, a közös célokért tenni tudó és tenni akaró egyének összefogása teremtette meg. A forradalmárok jól tudták, erejük megsokszorozódik, nagy dolgokra képesek, ha összefognak. Bebizonyították, hogy bár egynek minden nehéz, soknak semmi sem lehetetlen. Így vált 1878 óta a nemzet összetartozásának tudata a leggazdagabb erkölcsi, szellemi és érzelmi erőforrásunká. Az akkori fiatalok, akik kiálltak az elnyomás ellen, példaképekké váltak számunkra. A szabadság, a demokrácia és az egyenlőség eszméi ma is aktuálisak, és nekünk, akik a mai közösségért dolgozunk, kötelességünk, hogy ezeket az értékeket őrizzük és továbbadjuk. A forradalom és szabadságharc hatalmas túlerőnek köszönhetően ugyan elbukott, de a küzdelem azonban nem volt hiába. A magyarság megmutatta a világnak, képes összefogással, képes arra, hogy egyszerre két nagy hatalommal is küzdve ne tegye önállóságának alapjait. Hazánk visszafordíthatatlanul a polgári fejlődés útjára lépett. Nem feledhetjük Gróf Széchenyi Istvánt, aki egy teljes évi önelmét ajánlotta fel Magyarországért, Kossuth Lajos, aki alkut nem ismerve tartottak össze és lelkesítette magyarok millióit. Hálával tartozunk azoknak az ismert és névtelen hősöknek, akik önzetlenségükről tettek bizonyságot, amikor életüket áldozták fel, vagy kockáztatták azt a magyar szabadság és fejlődés szent ügyéért. Ma, amikor világ számos kihívásokkal néz szembe, emlékeznünk kell arra, hogy a változás mindig lehetséges,
összefogunk és közösen dolgozunk egy jobb jövőért. Az egyes emberek ereje, a közösségek összefogása és a közös célokért való küzdelem mind-mind hozzájárulnak ahhoz, hogy a társadalmunk erősebbé és szebbé váljon. Ezen a napon ne csak a múltra, hanem a jövőre is tekintsünk. Bátorítson minket a forradalom szelleme, hogy továbbra is küzdjünk a jogainkért, méltóságunkért és a közjóért. Közösen építhetjük fel azt a Magyarországot, amelyre a hőseink is vágytak. Egy igazságosabb, szabadabb és boldogabb országot. Kérem önöket, hogy ma és a jövőben is álljunk ki értékeink mellett. Támogassuk egymást, és tegyünk meg mindent azért, hogy városunk és hazánk egy olyan hely legyen, ahol mindannyian otthon érezhetjük magunkat. Zárásként idézem Kölcsei Ferencet. A haza mindenelutt. Legyünk büszkék arra, hogy magyarnak szeretünk, és tegyünk meg mindent azért, hogy a hazánk méltó legyen a hősök emlékéhez. Köszönöm szépen, hogy eljöttek, és együtt ünnepeltek a szabadság napját. Köszönöm polgármester úrnak a megemlékező szavakat. Felkérem nagy tiszteletű Dénes Ágota lelkész asszony, hogy tolmácsolja az ünnepi áhítat szavait a megjelentek felé. Tisztelt ünneplő közösség! Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyától, és a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Istenünk igét Sámuel első könyvének 14. fejezetében a 20. verséből olvasunk. Ekkor hadba szólította Saul a vele levő egész hadnépet. Ünneplő közösség! Az 1848. május 15-i szabadságharc nem más volt, mint a létért folytatott küzdelem és harc. És mint ahogy a márciusi ifjak, úgy Saul és serege is megértek a nem is mahasznált értelemben, hogy mit jelent a nemzettudat, a hazaszeretet és az önfeláldozás. 3 olyan érték, amelyekről 177 évvel ezelőtt még tudták az előttünk jártak, hogy mit is jelentenek. De ma már bajban vagyunk ezekkel, ha csak nem a Szentírás alapján tájékozódunk, ahogyan egyébként a márciusi ifjak is tették, illetve mindazok, akik a forradalmat elindították. Manapság már ezt a szót is keveset lehet hallani, hogy nemzet. Mert népről beszélnek a társadalomról. A nemzettudat után a második fontos érték és fogalom, amelyről szólni szeretnék, az a hazaszeretet. Ez ma sajnos az előzőhez hasonlóan szintén telepésben előtt. Ma nem beszélünk már hazáról, legfeljebb országról. Az 1848-49-es hősök hazaszeretetéről talán nem is kell beszélnünk, mert ez egyértelmű. De bennünk, a mi lelkünkben, életünkben, vajon mi a helyzet? Rákóczi Fejedelem zászlóinak híres feliratát mindannyian jól ismerjük. Istennel a hazáért és a szabadságért. A későbbi nemzeti himnusz munkát lett Kölcsei költemény ugyanezekkel a gondolatokkal indít. Isten áldja a magyart. De a lánglelkű költő, Petőfi Sándor sem beszél másról, amikor az első március 15-én a Nemzeti Múzeum lépcsőjén híres versét elszavalja, melynek verszakonként visszatérő gondolata mindnyájunk által
népek veszik körül, ettől az elsüllyedéstől, pusztulástól meg akarjuk menteni hazánkat, akkor olyan hazaszeretetre van szükségünk, amelyet elődeink megmutatnak a mi számunkra. Március 15-ének ünnepén emlékezzünk és emlékeztessük magunkat és egymást Isten kegyelmére és szeretetére, hogy több mint 1000 esztendeje itt a Kárpát-medencében megőrzött bennünket. Ebben az emlékezésben legyen szép a mai napunk, legyen áldotta az ünnepünk, és tegye áldottá Isten a mi hétköznapjainkat is. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nékünk ma is, bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Amen. Fogadjuk Istenünk áldását, és az Isten békessége, meg minden értelmet felül halad, meg fog őrizni szíveinket és gondolatainkat a mi Úrunk Jézus Krisztusban. Amen. Továbbiátok megemlékezést és ünnepet kívánok mindenkinek. Köszönöm Lelkész asszonynak a megemlékező gondolatokat. Most kérem, tekintsék meg a Tiszacsegei Fekete István Általános Iskola 7. évfolyamos tanulóinak műsorát.
alkotmányos berendezkedés kihívása volt. Március 15-e 1989-ben volt először munkaszüneti nap. 1990 óta hivatalos nemzeti ünnep, és ebben a Magyar Sajtó napja annak emlékére, hogy 1848-ban ezen a napon mondhatták a magyar sajtó első szabad termékeit. 1848. március 15-én az európai városok sorában Pest-Budán is kitört és győzött a forradalom, a nemzeti és egyetemes emberi szabadság a polgári átalakulás jelszavaival. A pesti ellenzéki kör, a fiatal értelmiségiek radikális csoportja 1848. március 5-én belépett a pozsonyi rendi országgyűlés politikai küzdelmébe, és aláírásgyűjtő mozgalmat indított Kossuth Lajos március 3-i felirati javaslatának támogatására. A felirati javaslat többek között közteherviselés, politikai jogegyenlőség, népképviselet és a független kormány megteremtését követelte Magyarországon. Március 19-ére népgyűlést akartak elhívni Rákos megyére, hogy ismertessék a javaslat alapköveteléseit, forradalmi szolgást tömörítő és egyben radikalizáló 12 pontokat, amelyeket Érényi József ügyvéd a pesti világmutatás öntött formában. Kívánjuk a sajtó szabadságát, cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti országgyűlés Pesten. Törvényelő egyenlőséget, polgári és vallási tekintetben. Nemzeti hadsereg. Közös teherviselés. Urbéri viszonyok megszüntetése. Esküdtség képviselet egyenlőség alapján. Nemzeti bank. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, a magyar katonákat ne vigyék külföldre, külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfolyók szabadon bocsátassanak. Unió! Március 15-én reggel Petőfi Sándor, Vasvári Pál, Jókai Mor és Bujovszki Gyula megváltoztatta az országgyűléshez intézett 12 pont vezetését. Helyett a politikai kiáltványokat fogalmazók. Azután Petőfi és mindegy 10 társa a szemekérő esőben elindult a Pirrosból az egyetemre. Előbb az orvos felhallgatóhoz, azután új technikum diákjaihoz, után jogászokhoz vonultak. Minden helyszínen elhangzott a 12 pont, Petőfi pedig elszavalta költeményét. Tartja magyar, híjakat. Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés. Válaszol! A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanában, kárhozott a kősapány, kik szabadon éltek haltak, Szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehol ne juttanak ember, ki mossa fel, halni nem mer, kinek drágább, mint élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncszalakkal, jobban ékesíti a kar, és mégis láncot vagyunk. Ide veled, régi hardunk! A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar nép megint szép lesz, méltó régi nagy hírének, mit rákentek a századon, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hogy sírjénk domborulnak, unokának leborulnak, és áldainak csak mellett mondják el szent neveinket.
Kevéssel délelőtt Irin József személyesen osztatta szét a két röplapot, a szabad sajtó első példányait. A siker bátorságot öntött a kezdeményezőkbe, akik délután 3-kor a Nemzeti Múzeumnál gyűlést tartottak, majd az időközben 10 000-esre duzzadt tömeg a Pest város tanácshoz vonult, és rábírta a tanács tagjait arra, hogy csatlakoznak követeléseikhez. Forradalmi választás alakult, majd a nép elindult Budára, a helytartó tanácshoz. Ebben a felemelő kezdetben ott eltűnt a balsós vágyalma, a harc, a viszály, a messzei halál, közösség, a hősök áldozata, a kényszerű fegyvertétel, 13 alternát ér méltósága, a bújósok és a menekülők szenvedése, a fájó hóvágy, a gyász és a megfogás csődje. A Magyar Honvédsereg 1849. augusztus 13-án letette a fegyvert az oroszok előtt. Ennek következtében megkezdődtek a Habsburg katonai közigazgatás megtorló intézkedései. Ferenc József császár mindenképpen példát akart statuálni. Ennek egyik legerettentő mozdulata az 1849. október 6-án Aradon történt 13 honvédtábornok kivégzése volt. Ugyanezen a napon végezték ki az első felelős magyar miniszterelnököt, gróf Batthyány Lajos Pesten. Jaj, de lassan süt az őszi napsugáron, az aradikák üldöznek ablakáron. Szálljon 13 magyar végén, ki a többő szeretét próbálni. Elítélték sorra, mint a 13-an, szőnek fontak, hagyapoknak, hamis vállnak. Elnevezték felség-sértő áttörőknek, mert a magyar szabadságért harcra mentek. Uramisten, az ítélet akasztófa, mint haragú úton lettek volna, mintha méltók nem volnának egy lőtre. Katonákhoz, férfiakhoz élő végre. Aradivák, barátnőke, 13 magyar vitéz temetője. Viruljanak sírjaikon vérvirágok, felejthetetlen régen az ő haláluk. Mindannyian együtt vannak fent az égben, vértanúk állnak az szent ügyében. Nem csoda, hanem történelmi valóság volt 1848. március 15-e. 177 évvel ezelőtt Pesten Fállóban találni. Borongós volt az év, első eset, szél fújt Duna felől, de a március ifjak szívében elszántság volt és erő. A több tízezres tömeg jobbra ünnepelhetett. 12 óra alatt minden hatóság meghódolt akaratoknak. Ez a lelkesedés, ez a lángjeltette a forradalmat, mely futótűzként elérte szerte a hazában. Ez volt március 15-e, a magyar szabadság vége vált ünnepe. Ünnep, melyben ott él hit, szeretet, remény.
Kedves szülők, kedves felkészítő kollégák, intézményvezető úr, nagyon szépen köszönjük az ünnepi műsort, úgy gondolom, hogy büszkék lehetnek gyermekeikre, tanítványaikra, és kedves gyerekek, nagyon szépen köszönöm én is nektek, hogy ilyen szép ünnepi méltó műsort adhatok itt elő nekünk, városalmunkra. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy részt vett az ünnepi műsoron, de nem akarom eltenni a kollégáknak a további szavait, de egy szívességgel akkor zártam. Végezetül kérem helyezzük el együtt a megemlékezés koszorúit Petővármi sírjánál, illetve a március 15-e parkban az emlékműnél. Koszorúznak Tiszacsege város önkormányzata és polgármesteri hivatala, Tiszacsege kommunális szolgáltató szervezet, Fekete István általános iskola és diák önkormányzata, Tiszacsege városi óvoda és bölcsőde, Református Egyházközösség, Tiszacsege Roma nemzetiségi önkormányzata, Fidesz helyi szervezet, Dr. Pap József művelődési ház és könyvtár, Tiszacsegei Horgász és Természetvédelmi Egyesület, Tiszacsegei Polgárőr Közhasznú Egyesület, Tiszacsegei Hagyományőrző Néptánc Egyesület, Tiszacsegei Városi Sport Egyesület, Pro Team Non-Profit Kft. Dolgozói, Csegei Nyugdíjas Egyesület, Tiszacsegei Fiúságáért Alapítvány, Csegei Csendőszó Alapítvány, Tiszacsegei Kézműves Kör, egy magyar motoros baráti kör. A koszorúzás ideje alatt a tűzolt oldalára katonadalokat fog énekelni. További szép napot kívánok valamennyiünknek. Köszönjük szépen, akkor megkérjük mindenkit, hogy a koszorúzás helyszínére gondoljunk át, aki gondolja, egy 5 perc, 6 perc múlva találkozunk, akkor Petővármi síremlékénél. És köszönöm mindenkinek, aki részt vett az ünnepi műsor elkészítésében, technikai kollégák